Ma találkozni fogok a mostoha gyerekeim apjával. Hogy feszült vagyok-e? Azt a... Remélem ez nem ő. Te vagy Dusty? Nem. Mi? Ez biztos? Merre jártál? Megjött az ex-férjem. Mégis te vagy Dusty. Na gyere ide, nagyfiú! Hé, láttad már apa motorját? Szerintem ez nem túl jó ötlet, Brad. Nagyon erős masina. Te csak menj vissza zuhanyozni, és vegyél fel egy pólót! Vigyázz! Vigyázz! Brad most meghalt. Fel kell készülnünk erre az eshetőségre is, oké? Januárban Ha ő lenne a nejem exe, kilocsontanám az agyamat. Hát le kell játszanunk az apakupát. Most nálam van a Lasty Dusty. indul az apák harca. Mi ez? Csak nem gyertek a Lakers elleni rájátszás meccsre! Nem rossz. Brad, te vagy a legjobb! Dusty Mayron! Gyertek, üljetek a csapat mellé. Akartok képet Kobiba? Egy sört kérnék! Ez Dylannek, meg ennek, Szárának és Dylannek ajánlom. Csont nélkül lesz! A családért megéri küzdeni. A gyerekeimnek ajánlom. Ki következik? Hát én! Ügyesen! Hátrébb! Zombi lesz! Megjött Apuci. Hamarosan a mozikban.